Sziasztok, Peti vagyok! Gyere! Ez itt a fogyatékos öcsém Dezső. Dezső éhes! Ez meg itt apám élettársa Mari. Ez meg itt az alkoholista apám. Na és akkor most mindenki feladja a levelét a Jézuskának. Kati, te mit kértél? Egy sminkeszletet. Én egy új PS4 Pro-t. Én egy köcsögöt, vagyis vázát. Én egy orszát az ormányomra. Én egy új borítékot. Én egy új biciklit. Jaj, man, én egy betörőkészletet. A fogyatékos kisöcsém egy Marék lepkefingot szeretne. Lepkepuki? Én meg a szomszéd Lacikának akarom az új iPhone-ját. Képzeld, Mari azt mondta, hogy hoz nekünk karácsonyfát. Én úgy tudtam, a kocsmába megy. Jaj, hát ott van a fat erre, mondtam én, hogy azt fát nekünk, juhi. Mi a fasz néztek már, gecik, hát segítsetek felvinni. Juhi! Azt a kurva nehéz volt. Mi van, Fater, be vagy baszva? Hozzak neked valamit? Csak egy nagy fröccset kérek, szódával. Jó, sokat. Mari apának kell az immunerősítője. De aztán gyorsan, mert beállok, mint a karácsonyfa. Ott maradsz, hogy rohadjál meg. Felakasztottam magamat. Az de jó volna. Na kész vagyunk. Húha, ez a csillag engem nagyon emlékeztet valakire. Valahol, mintha láttam már volna ezt. Jaj, már én is láttam azt az olcsó borreklámot. Jaj, már Fater, te mindig csak a piára tudsz gondolni. Jaj, már Pati apádnak tudod, ez a hobbija. Inkább húzd a kötelet a nyakával. Nézd már! A Petert hozzánk ez a vén fasz. Sziasztok, gyerekek! Nem akarjátok levenni a nadrágotokat? Hát tudja bácsika, nem igazán. Jaj, hát nem mondom, hogy senkinek. Nem ismertek föl egyébként? Hát ugye én először egy pedofilra gondoltam. Jaj, hát te hogy vagyok az? Elárulja meg ki vagyok? Igen, igen. Hát tudjátok, sokan csak Krisztiánként ismernek. Jaj! Képzeljétek, sikerült ellopnom ezt a rollert. Én bekaptam egy ilyen univerzális távirányítót. Eddig csak ennyit tudok. Én a gépemhez akartam megeret. Hát én ezzel csak a szüleim képét fogom betörni. Én már tervezem, hogy felakasztom magam. Jaj, és Peti, neked sikerült ellopnod Lacika iPhone-ját? Jaj, hát azt nem, én kutyaszart kaptam, de hát majdnem ugyanaz a kettő, nem de?